Sziasztok! Én Bálint vagyok, és a Klasszik Kaszni legújabb részét látjátok. Ebben a videóban egy 57-es Plymouth Savoyt mutatok be neked. Pályafutása során a Plymouth a Chrysler koncern legmegfizethetőbb márkája volt. Az 57-es modellévre a Plymouth-okat teljesen átdolgozták, és már nem is hasonlítottak az előző évi, vagyis az 56-os modellekre. Ahogy eddigi videóinkban is, ma is megszólítottuk az autó tulajdonosát. Gyerekkori álom volt. Egész kicsi gyerekkoromban óvodánktól nem messze mindig állt egy amerikai autó betakarva hatalmas uszonyokkal. Valahol félelmetes volt, valahol meg borzasztóan vágykeltő. Úgyhogy talán onnan indult az amerikai autó szeretet, aztán anyukám Trabantjától, amin csak ugyan megvoltak az uszonyok, igaz, hogy kisebb méretben. De hogy konkrétan miért ez a típus, ez egy érdekes. Azt kell, hogy válaszoljam, hogy a Christine című film miatt, természetesen, mert mindenki onnan ismeri. De valahol mégis az lett a motiváció, hogy ne Christine legyen, hanem ez a forma. Tehát ez egy annyira markáns, annyira amerikai, de mégis nem az a hivalkodó Cadillac 59-es hatalmas uszonyok, nagyon sok króm. Ez pont az egyensúly volt nekem, ami a hétköznapi ember autója, de mégis hozza a korszakot. Valahol itt szerettem bele. Egyébként természetesen Amerikából van, Arkansas államból, eredetileg Kansasből, és egy farmernak volt az autója élete végéig, egészen 1990-ig volt rajta vizsga, majd pedig körülbelül egy 15 évvel később egy velem egykorú fiatal srác vette meg. Ő autorestaurátorként nekiállt a műszaki felújításának, ezt egyébként hihetetlen minőségben el is végezte. Kihagyta a lakatolást, a kárpitozást és a fényezést, ezek vártak rám, legalább részben, ugyanis a patináját ezt szerettem volna megmenteni minél jobban. És szépen behajózott az autó az országba, én eBay-en vásároltam, soha jobb vevőtől autót nem kívánok senkinek, mert ennyire korrektül talán még itthon sem sikerült volna ezt megoldani, nem csalódtam benne, sem abban, amit kaptam, sem magában a típusban, bár azért tudni kell róla, ez egy nagyon egyszerű autó. Aki tőle van, a 66-os út magyar nagymamája volt a srácnak. A tájak, ahol az autó járt, Elk City, Oklahoma. Az átvétel, anyukám, és az első élménye vele. A Chevy-je a srácnak, akitől a kocsi van, ő ezt az autót, ezt a fehér 57-es Bel Air-t cserélte el a Plymouthra, ami neki egy projekt volt. Conoco benzinkút, a konténerezés, és maga az előző gazdája, akitől van. Lucille's Gas Station, szintén Oklahomában. Úgyhogy ennek az autónak története van, illetve jött hozzá egy levél is, amiben néhány sorban elmeséli, hogy mire figyeljek rajta, mikor zsírozta utoljára, hol ereszti egy picit az olajat a blokk, és úgy gondolom, hogy hát azért példát vehetünk. Ha nem is minden amerikairól, de arról a néhányról, aki így adja el az autóját. Arról már nem is beszélve, hogy egy becsomagolt pendrive is érkezett vele, 1500 fotóval a rajta elvégzett összes munkáról. Ez nekem vágyam volt, hogy a konténerből kiszedés után a lábán érkezzen haza, ugyanis ez egy teljesen üzemképes, műszaki képes autó volt, akkor még érvényes amerikai rendszámmal, ez meg is van a kalaptartóján. Hazavittem, körbenéztem, nekiálltunk a lakatolásának, akkor még egy kedves barátommal, akinek viszont ez sajnos nem érte volna meg, úgyhogy a vége az lett, hogy én fejeztem be, de rengeteget tanultam tőle. Úgyhogy azt mondhatom, hogy a lakatolás az kb. 90%-ban az én munkám, a küszöbök lehajlításától a fölhegesztésig, és első munkám, úgyhogy lehet rajta azért találni hibát. A fényezést részben én csináltam, úgy értem, hogy részben, hogy csak azokat az elemeket, amiket nagyon muszáj volt az OT vizsgához. Minden inkább szerettem volna megtartani, hogy eredeti maradjon az autó, amennyire csak lehet. Illetve ez a fajta patina, ez egy olyan dolog, ami egyszer van. Egyszer lesz eredeti, még akkor is, hogyha már fújtak rajta korábban, egyszer lesz eredeti. A kárpitozást azt muszáj volt megcsinálni, arra is kaptam egy hajmeresztő ajánlatot egy mesterembertől, úgyhogy rájöttem, hogy van varrógépem otthon. És ki is fogom használni a általa kínált lehetőségeket, úgyhogy például a kárpitozása az egy 1971-es NDK varrógépen készült, hogy egy kicsit összeérjenek a szálak a trabantozás és az amerikai autó között, mert az is benne van az életemben.
Úgyhogy gyakorlatilag teljes egészében saját munka volt, közel 4 év alatt készült el. Rengeteg próbálkozás, útkeresés és küzdelem volt benne, tekintve, hogy nem szakmám az autórestaurálás, sem a lakatolás, sem a fényezés, sem a kárpitozás, de valahogy mégis sikerült megtalálni a megfelelő megoldásokat mindig. Amikor beleültem az autóba 2 darab pérencám közé szorítva, és kiraktam a piros indexet, hátra néztem, és rosszul lettem, hogy ki ez az állat, aki ilyen közel jön hozzám, az uszonya az autónak. Úgyhogy rögtön egy ilyennel kezdődött, akkor szerintem egyre jobban sikerült beleszeretni, vagy még jobban sikerült beleszeretni. Hát, hogy is mondjam, először valahol fájdalmas volt. Mivel van egy autód, ami tökéletesen üzemképes, beleülhetsz és mehetsz vele, de nem mehetsz vele sehova. Még akkor sem, ha érvényes vizsga van rajta, ugyanis amerikai, és azt itt nem nagyon szeretik. Közel 4 év küzdelem volt, ahogy említettem, a lepapírozása. Onnantól fogva én azt kijelenthetem, hogy azért ő használatban van, azért ésszel, mert nyilván az ember nem szereti sólébe szétrovasztani, hogyha ennyi munkája van benne, de azért használatban van. Ha Auchanba kell menni, Auchanba megyünk vele, ha vásárolni, ha ide, akkor oda. A lényeg az, hogy jön, megy, megáll, teljes egészében teszi a dolgát. Nagyon sok kellemes visszajelzést kap az utakon. Nagyon sokan oda jönnek úgy hozzá, hogy jaj, de szép csajkád van. Én ilyenkor mindig megkérdezem, hogy milyen színű csajkát láttak már, akkor meglepődnek, hogy jékéket még nem. Nem tudják az emberek, hogy ez micsoda. Tehát Cadillacnek nézik, néha Fordnak nézik, néha Lincolnnak nézik, magát a márkát sem igazán ismerik. Ahogy említettem, kimondani sem igazán tudják, sajnos, úgyhogy én a magyaros Plymouth megfogalmazásra szoktam szorítkozni, de egyébként Plymouth lenne, hogyha mindenképpen szeretnénk pontosak és precízek lenni. Nagyon sok pozitív visszajelzést kap, nagyon szeretik az emberek. Én kicsit tartottam tőle, hogy gazdag gyűjtői darabnak fogják tartani. Leginkább azért, mert ez az autó alapvetően egy Trabanttal van paritásba amerikai szinten. Tehát sem ablakmosója, sem szivargyűjtője nincsen. Kéziváltós, 6 hengeres, ez egy nagyon egyszerű autó, ilyen a nagypapák és a nagymamák jártak annó az 50-es években. Ennek ellenére az uszonyok már ránőttek. Egészen különleges élmény vele autózni. Én azt szoktam mondani, hogy egy B-kategóriás oksival nem érdemes elindulni, ez vízi jártassági kell. Tehát azért úgy az ember úgy berakja szépen a kanyarba, mint egy hajót, de nagyon kezes. Nagyon könnyű, nagyon kezes, pici türelemmel, pici szeretettel és hozzáértéssel teljesen jól fel lehet venni a forgalomnak a ritmusát. A méreteit szokni kell, de mivel kilátni belőle, ellentétben a legkisebb mai új autóval, ezért a parkolás sem probléma. Ha hely van, akkor be lehet vele állni mindenhova. Én alapvetően minden karbantartást én csinálok az autókon, az egyszerűbb zsírzástól kezdve a komolyabb munkákig is. Nagyon sokszor ez azzal jár, hogy alkatrészt kell gyártani. Ha lakatoláshoz, akkor ahhoz, hogyha éppen vízpumpatömítéshez, akkor vízpumpatömítéshez. Úgyhogy én mindig annak vagyok a híve, hogy próbáljuk meg megoldani, próbáljuk meg megjavítani, mint sem cserélgetni. Ma egy picit már más a világ, sőt nagyon más ilyen szempontból. Egyébként nagyon kezes, nagyon egyszerű, jól karbantartató autó, hozzáférni mindenhez. Én mindig azon szoktam nevetni, hogy fel kell ülni a sárvédőre, és rögtön az ember kényelmesen tudja szerelni a motorját, hogyha kell. De alapvetően egy nagyon élhető, szerethető jármű, alkatrész van hozzá, legalábbis a fogyókopó dolgokat be lehet szerezni Amerikából, igazából nem drágán. Tehát sem mai autó viszonylatban, sem nálunk ismertebb veterán autó viszonylatban nem drágán be lehet szerezni az alkatrészeket. Persze van, ami nincs. Új krómlökhárítót nem lehet nyilván kapni, krómdíszeket nem lehet rákapni, beltér alkatrészeket nem lehet, de ha bármilyen csapágy kell, akkor igazán barátságos árakon beszerezhetőek. Szerintem igazán markáns formavilág ez az 50-es évek. Én úgy tekintek az autóiparra, hogy talán a 30-as években kezdődött el, de az 50-es években csúcsosodott igazán az ki, hogy az autókat nem gépészmérnökök tervezték, hanem designerek. Mai divatos szóval élve, vagy formatervező mérnökök, vagy iparművészek, talán ez is egy jó kifejezés rá. Ezt a konkrét darabot Virgil Exner tervezte, akinek 1955-től a Forward Look nevű design vonulata a Chrysleren végigvonult minden típusán és gyártmányán. A lényeg az volt, hogy minél alacsonyabb, minél laposabb, minél szélesebb autókat próbáltak gyártani, és minél egyenesebb vonalakból. Elég jól sikerült, úgy érzem nekik. Ez
60 évvel később is megdobogtatja az embereknek a szívét. Valójában ha megnézi az ember, nagyon egyszerű formákból épül fel. Nagyon kevés fölösleges díszből épül fel, talán ez a legnagyobb sármja neki, legalábbis én így tekintek rá. Ez a korszak nagyon rövid volt, körülbelül 8-10 évig mondhatnánk, hogy tartott. 1960-61-ben már leáldoztak az uszonyok. Egyrészt balesetvédelmi okokból, a neki szalad a gyerektől kezdve a különböző autóbalesetekig, másrészt pedig egyszerűen eljárt fölötte az idő, de ilyen nem is volt sem azelőtt, és talán már soha többé nem is lesz. Úgyhogy ez annyira 50-es évek, ez annyira erőteljesen rock and roll, hogy engem ez fogott meg benne. Illetve a történet mögötte. Ma már az autókat közgazdászok tervezik. Annak idején ezelőtt gépészmérnökök tervezték, és volt egy ilyen pici szelete a világnak, amikor szerelemből és művészeti értékkel tervezték. Szerintem ez egy olyan formavilág, ami semmivel össze nem hasonlítható. Még a kor színvonalán sem, vagy a kor divatja szerint sem. Tehát tudja az ember, hogy nem GM, nem Chevy, nem Ford. Erről tudja az ember, hogy Chrysler gyártmány. És annak is a legolcsóbbika, hogyha tudjuk, hogy ez pontosan micsoda. De ez egy egészen különleges történet. Ugyanakkor bevonult Európába is. Ha egy picit hunyorgó szemmel ránézünk egy Trabantra, akkor rögtön tudjuk, hogy igen, ott van a Pininfarina bácsi mögötte, de valahol ott van Amerika is benne egy picit. A rácsba az elején, az uszonyba a végén. Ha nem is olyan markásan, nem is olyan nagyban, de ezek jelen vannak. Úgyhogy ebből mi is kaptunk, csak kicsit más méretekben.